Soproni neurorehabilitáción vagyunk. Egy 72 éves hölgy érkezett hozzánk baloldali hemiparézissel, baloldali végtagbénulással. Egy fél évvel ezelőtt kezdtük el a kezelését, a mozgások beindultak. Kérem, emelje meg a karját, húzza hátra, vigye oldalt, vigye át a másik vállához, oda föl, jó, vigye az orrához, vegye fel a labdát, és kérem, adja oda nekem. Köszönöm szépen. Ismét eljött hozzánk egyhetes kezelésre, és ma már a célzott mozgásokat tudtuk irányítani könyökben és vállövben, amihez hozzásegített bennünket az Armeo Spring is. A járása lehetővé vált segédeszköz nélkül.